Max Rádió. Politikamentesen. Csak pozitív hírekkel. A következő műsorszám termék megjelenítést tartalmaz. 12 éven aluliaknak nem ajánlom. A műsor támogatója. Természetes forrásból készült termékek Európa 7 országában, Magyarországon több mint 2000 üzletben és online. Vitaking.hu. A mikrofonnál most Max. Nagy szeretettel köszöntök minden kedves Max Rádió hallgatót. A mikrofonnál a szerkesztő műsorvezető Lantai Tamást, azaz Maxet halljátok, és ma is itt van velünk szakértőnk a Vitaking Kft. Részéről, Nagy Zsolt. Szia Zsolti! Szervusz Max, üdvözlöm a hallgatókat! Köszönöm szépen, hogy ma is itt vagy. Fantasztikus hallgatói üzenetünk vannak. Az első üzenet, amit felolvasok, Feritől érkezett. Hello! Mi van, ha a labor szerint minden rendben, mégis érzem, hogy valami hiányzik a testemben, vagy a lelkemben lehet a baj? Kedves Feri, ugyan Zsolti nem egy lélektanácsadó, de szerintem azért, mint vitamin szakértő, bizonyára megvan a véleménye erről. Hát igen, a labor leletek azok ugye nagyon érdekesek, mert ugye megpróbálnak valamiféle standardeket létrehozni, hogy mondjuk az embereknek mondjuk hol van egy ilyen határértéken belül a különböző eredmények, az értékeknek a különböző eredményei, de ugye ezek nem nagyon mutatják azt, hogy mondjuk milyen a vitaminellátottsága a testnek. Lehetnek jók az eredmények még akkor is, hogyha mondjuk nem tökéletes a vitaminellátottságunk, de már lehet, hogy küzd a testünk. Tehát küzd azon, hogy mondjuk hova is juttasson, és miből milyen tápanyagokat ahhoz, hogy működésben tudja tartani. Ez még ezen sajnos nem látszik, és ugye tényleg egy elég nehezen mérhető dologról beszélünk, hiszen egy-két vitamin kivéve nem túl jól mérhetőek, tehát például az ásványanyagok azok főleg rosszul mérhetőek a testben, hogy mondjuk mennyire vagyunk jól ellátottak, és legtöbbször egyébként én azt mondom, hogy az egyik leginkább elhanyagolt terület az ásványi anyag, ugye abból is a jóféle szerves ásványi anyagoknak a bevitele, és ezt nem feltétlenül mutatja ki még eleinte semmilyen labor, például, hogy mennyi magnézium van a testünkben. Igen, érdemes összeállítani egy olyan vitamin összeállítást, vagy amintől jól érzi magát az ember, vagy legalábbis érzi azt, hogy a teste jól működik, és hogyha a testem jól működik, akkor ugye jön a lelki oldal, amit meg hát pont a legutóbbi adásban is beszélgettünk róla, hogy nem mindegy, hogy milyen emberek vesznek körül minket, kivel vagyunk egy háztartásba, ki a párunk, hogyan éljük a mindennapjainkat. Tehát, hogy ezek meg kell találnunk azt a hobbit, vagy akármit, ami kikapcsol minket, azt a sportot, ami kikapcsol minket, amiben le tudjuk vezetni a napi feszültségeket, tehát hogy ez fontos része az embernek, hogy sőt, egyre inkább azt mondom, hogy egy sport például iszonyúan fontos. Tehát például az energiaellátásunk tekintetében, ha valaki sportol, akkor az izmokban megszaporodnak a mitokondriumok, és hogyha több mitokondriumunk van, ugye ők felelősek azért, hogy energiát termeljenek a szervezetünk számára, és akkor sokkal többet fog tudni termelni például az agy számára is, és jobban el fogja tudni látni energiával, kevésbé lesz energiahiányos valaki. Ezért fontos például időskorban is, hogy mondjuk az ember mozogjon és sportoljon, mert minél kevesebbet mozog, ugye már nem olyan jók az ízületek, már fáradékonyabb az ember, akkor hajlamos egyre inkább visszaszorítani ezt a területet, ahelyett, hogy pont, hogy beerőltetné, hogy minden nap egy picikével többet sétáljak inkább, és akkor így hozzászoktatva ahhoz az izmokat, hogy igenis kell dolgozni, és kell működtetni a testünket, és ezáltal mondjuk így a mitokondriumok is például ugye jobb állapotba kerülnek, és akkor több energiája lesz valakinek. Mert jó, ez is egy ilyen rész, amit érdemes figyelembe venni. Igen, ha már az idős korról beszélsz, akkor Máté ezt írja nekünk. Kedvesek, az idősödéssel változik a vitamin és ásványi anyag szükséglet? Mire kell különösen figyelni 50 év felett? Kedves Máté, megkapod a választ. Hát igazándiból a vitamin nem. Tehát ugye egy olyan dolog van, amit érdemes, hogyha mondjuk
változó korba érkezik egy hölgy, tehát a hölgyeknél ez fontos, lehet, hogy már nem muszáj annyi vasat pótolni, tehát a túlzásba vitt vas sem jó, de hogyha jók a labor eredmények, vagy jó a vas, akkor arra érdemes figyelni, hogy ott már nem érdemes nagyon pluszba bevinni. Inkább az egyéb oldalt érdemes megnézni, hogy mi az, ami jó lehet ugye egy idősebb szervezetnek, alacsonyabb általában a kutisztermelésünk, tehát a sejtregeneráció például rosszabb lesz, hogyha mondjuk nincs annyi kutis a szervezetünkben, ugye ő nem vitamin, de egy fontos anyag a testnek, amit érdemes pótolni, akkor a különböző érrendszeri dolgok javítása érdekében olyan flavonoid tartalmú készítményeket érdemes fogyasztani, mint a ginkgo biloba vagy a gotu-kola. Egyébként nagyon érdekes, mind a két növény iszonyatosan segíti például hosszú távon az agy munkáját, és hogy a különböző ilyen időskori elbutulásokkal kapcsolatosan kimutatták, hogy mindegyik jótékonyan hat a szervezetünkre, és akadályozza ezt, vagy gátolja ennek a létrejöttét, ezeknek az elbutulásoknak, Alzheimer-kor, stb. Tehát ezeket érdemes fogyasztani. Ezen kívül ugye megint csak, olyan növények jöhetnek még szóba, mint a már sokat emlegetett ashwagandha, vagy a rhodiola, ami ugyan megint csak egy gyógynövény. Ezeket inkább így váltogatni érdemes, tehát hogy ezt nem szabad, vagy nem érdemes mondjuk 2-3 hónapnál, van amelyiket 1,5 hónapnál tovább szedni, hanem mondjuk szedek valamennyi ideig gotu-kólát, azt utána lecserélem mondjuk ginkgo bilobára, szedek egy ideig mondjuk ashwagandhát, aztán utána esetlegesen egy rhodiolát. Szóval, hogy ezeket így váltogatni érdemes, és picit ezt, picit azt, 1-2 hónapig ezt, 1-2 hónapig azt, így gyógynövények esetében ez egy jó megoldás lehet. Ezt az infót ezt elraktározom ugyanis a párom, Ani, ő ashwagandhát is szed, meg rhodiolát is. Az ashwagandhát napi szinten szedi már nagyon régóta. Akkor érdemes szünetet tartani? Néha érdemes, de egyébként van akinél, tehát például ugye ő is cukorbeteg, tehát őnála fokozottabbak, némelyiknek ugye fokozottabb az igénye, tehát érdemes sokszor mondjuk benne van a pakliba, hogy nem lesz vele semmi baja, de gyógynövényeknél általában ez a helyzet, hogy érdemes őket néha egy picit szüneteltetni és váltogatni. Oké. A következő üzenetünk Évától érkezett. Sziasztok! Milyen jelekből gyanakodhatunk arra, hogy a vas vagy cink szintünk alacsony, és mit tehetünk ez ellen természetes módon? Kedves Éva, a szakértő válaszol. Ha fáradékonyabbá válik valaki, hajlamosabb lesz a különböző megfázásos betegségekre, akkor azért arra gyanakodhat, hogy vas, illetve cink nincs megfelelő mennyiségben. Cink esetén, hogyha mondjuk így már a bőrön, a hajon is hamarabb észre lehet venni, de ugye a szem alatti részekből például, hogyha olyan szürkésebb vagy ilyesmi, akkor ugye a vas hiány az ott előfordulhat, tehát nem annyira jó az arcunknak ilyen fehérebb a színe, vagy ilyesmi, abból is lehet látni esetlegesen, hogy kicsit vashiányosabb valaki. Természetes módszerek azért nem egyszerűek, tehát ugye mindig próbálkoztak ilyenekkel, mert ugye vannak olyan növények, amiknek a fogyasztását szokták javasolni ilyenkor, például ugye a céklának a fogyasztása, de hát mondjuk sokszor nem is itt van a gond egyébként, sokszor nem vagyunk képesek jól megkötni a vasat. Tehát, hogyha valaki mondjuk fogyaszt húst normális mennyiségben, akkor nagyon ritkán vashiányos, és általában inkább azzal van gond, hogy nem tudja jól tárolni, nem tudja megkötni a vasat a szervezete. Lehet fogyasztani spirulinát, vagy pedig laktoferrint, és akkor ezek elég gyorsan helyrehozzák az ilyen dolgokat. Egyébként nekem is lenne egy tanácsom a kedves hallgatónak, ha esetleg van a közelben kert, vagy egy olyan helyen tud vásárolni, ahol is azért ellenőrzött minőségben, ha egy mód van rá, akkor háztól meg tudja vásárolni a céklát, hogy ő maga tegye el. Én ezt azért merem mondani, mert mi rendszeresen nálunk a mama ültet céklát,
és ugye mi azt a ciklát tesszük, és azért abba Zsolti szerintem egyetérthetünk, hogy annál jobb nincs is. Persze. Igen, de hát ugye azért mondom, hogy tehát ugye a húsos dolgok azok majdnem mindig, tehát például a cink esetében is így, ugye a tengeri herkentyűk, kagylórák, stb. Ilyenek azok, akik magas cinktartalmúak tudnak lenni. Hát hogy majdnem azt mondhatom, hogyha valaki húsiból is eleget fogyaszt, akkor azért cinket is, tehát a marha, bárány ilyenekben is azért van cink. Vas meg még ugye, mit tudom én, lencsefélékben, vagy az ilyen hüvelyesekben található meg, de tojásban is, szóval sok mindenben. Tehát aki állati terméket, állati élelmiszert fogyaszt, azok nagyon ritkán vashiányosok, vagy cinkhiányosak egyébként. De még ugye a mai világban, hogy szoktam mondani, kell a pótlásuk. Tehát, hogy ez ha így a húsfélékből nem jutunk elég cinkhez, akkor azért érdemes pótolni. A vasat az kevésbé. Hát azért az elég gyakran elegendő mennyiségben benne van mindenben. Oké, a következő hallgató üzenetünk így szól. Sziasztok! Miért érzem azt, hogy a multivitamin csak egy napi kötelező rituálé, nem pedig valódi segítség? Hol lehet a hiba? Gabi írta ezt nekünk. Zsolti? Hát ez egy jó kérdés. Hát ugye mit érez, ugye, meg milyen vitamint fogyaszt? Tehát, hogy az ilyenre mindig nehéz válaszolni, anélkül, hogy az ember beszélgetne vele többet, hogy jó, hogy étkezik, milyen étrendkiegészítőket választott, abból mennyit fogyaszt, talán nem tudom, tehát így nagyon nehéz erre mit mondani. Általában egyébként egy nagyon érdekes dolog, amikor valaki már hosszú ideje szedi a vitaminokat, akkor előfordul az, hogy már természetessé válnak bizonyos állapotok. Tehát természetesebb az, hogy mondjuk úgy nincs semmi különös. Tehát, hogy már nincs az a hűha érzés, hogy jó, szedem a vitamint, milyen jól érzem magamat, hanem olyan természetes. És találkoztam olyannal többször, hogy valaki így mondta, hogy már nem is érzi, meg mit tudom én, nem is fog szedni. Oké, ne szedjél, nem szed. Csak 1-2 hónap múlva mondta, hogy most érzem, hogy mégiscsak kell az a vitamin. Igen. Hát ez ilyen. Jutka üzenetével megyünk tovább, hát ez is nagyon érdekes. Kedves szakértő, figyelj Zsolti, elhiszi, hogy néha egy pohár narancslé és egy ölelés együtt többet ér, mint bármilyen étrend kiegészítő? Kedves Jutka, én meg se szólalok, megvárom Zsolti, mit mond erre. Ha jól érzi magát valaki a bőrében, az a legjobb, ez biztos, tehát hogy ezen ezt sokszor átrágtuk már, azt hiszem, ezt a témát. Egyszerűen azt kell látni, hogy megadok mindent a testemnek, amire szüksége van, akkor ő könnyebben boldogul, és akkor nem kell figyelmet fordítanom rá, vagy nem annyi figyelmet kell fordítanom rá, és már ez sokat tud segíteni. Ha pedig ugye hiányok vannak, akkor mindig van valami nyűg, ami miatt ugye küzdenie kell a testnek, vagy hát sokszor előfordul, hogy valami nyűg van, amivel küzd, és akkor nekem is arra is kell figyelnem, és akkor nem biztos, hogy jól fogom érezni magam a bőrömbe, de hogy a környezet, a jó emberek körülötted, ezek iszonyúan fontosak. Testmozgás baromira fontos. Így van. Névtelen üzenettel megyünk tovább. Szia Max! Miért van az, hogy egyes orvosok még mindig elintézik egy legyintéssel a vitaminhiány gyanúját? Erről kérdezd a szakértőt. Kedves hallgató, természetesen megkérdezem, hiszen felolvastam a kérdést egyrészt, másrészt pedig én azt gondolom, hogy a kérdésre, inkább megvárom Zsolti, mit mondasz, majd utána hozzáfűzök valamit, jó? Beszélgettem olyan orvossal, aki azt mondta, hogy az ő tananyagába, tehát ez mondjuk jó 40 évvel ezelőtti tananyag volt, vagy még több, nem is igazán volt szó a vitaminokról. Igaz, hogy az 1800-as évek óta folyamatosan kutatják ezt a területet, és egyre, még előtte is ásványi anyagokat, stb. Úgy nagyon kevés van az ő tananyagukban, és valaki egyszer ezt úgy jellemezte, hogy gyógyszerügynököket képeznek sokszor az orvosin, hogy mire kell használni, mit kell beadni, stb.
Én azt látom, hogy a fiatalok között egyre több az olyan, aki odafigyel a vitaminokra, ásványi anyagokra, és egyre több olyan, az interneten is egyre több olyan emberrel találkozok, orvossal, aki ezt komolyan veszi, ezt a területet, és már nem legyint rá. De hogy az idősebbek között még mindig találni ilyet, vagy találkozni olyannal, aki tényleg csak legyint rá, hogy nincs erre szükség. Sokszor érdemes megnézni azt, hogy ő mondjuk hogy néz ki, mennyire tűnik egészségesnek, mennyire fit. Uh-huh. Nekem van egy idős orvos szomszédom, akivel többször beszélgettem erről a témáról, ő is szed vitaminokat, gyerekorvos egyébként, és ajánlja is a gyerekeknek a vitaminokat. Ő maga is fogyasztja, és hogy eszméletlen jó állapotban van. Tehát, hogy őtőle én biztos, hogy szívesen fogadnék tanácsot, hogy a többi kollégája milyen vagy milyen sem, ezt ugye nem tudom megmondani. De ő jó állapotban van, és fogyaszt vitamint. Tegyétek ti is ezt, kedves hallgatók. Nóri üzenetével megyünk tovább. Halló! Ha már mindent próbáltam, gyógyszert, terápiát, meditációt, lehet csak egy kis magnézium hiányzott az életemből? Kedves Nóri, nem hiszem egyébként, de azt gondolom, hogy érdemes figyelni saját magunkat, és érdemes nem csak azt figyelni, hogy külsőleg hogy nézünk ki, hanem, és most nem a laborleletekre gondolok, hanem arra, hogy egy picit érezzük azt, hogy mennyire vagyunk így jól a bőrünkbe, ha érted, mire gondolok. Zsolti? Igen, most nekem megint az jutott eszembe, tudod, hogy ugye a környezet mennyire számít. Tehát, hogy te próbálhatsz mindent az ég adta világon, fogyaszthatsz vitamint, vagy járhatsz jogára, mindenféle ilyen kikapcsoló dolgokat csinálhatsz, amik úgy segítenek kikapcsolni az agyadat, de hogyha mondjuk 8 órában munkahelyeden valami nagyon rossz környezetben vagy otthon, amikor hazaérsz még ott is esetlegesen, és mondjuk mindennek a negatív hatását 1-2 óra alatt próbálod kikapcsolni, hát good luck. Szóval nem biztos, hogy menni fog. Tehát az, hogy beveszem a vitamint, az lehet, hogy engem is mondjuk megnyugtat, tudod. Tehát, hogy jó, kitettem a testemért. Ha elmentem futni, mondjuk az nem olyan, amire azt gondolom, hogy húha, most jót tettem a testemnek, hanem tényleg azt érzem utána, hogy fú, ez most iszonyatosan kikapcsolt. Uh-huh. Tényleg kellenek ezek a dolgok, de hogyha mondjuk például nem ilyenek lennének a kollégáim, hanem olyanok, akik minden nap kivernék a biztosítékot a 8 órán keresztül az agyamba, és nem lehetne velük együtt dolgozni, akkor szerintem ez a pár dolog, ez kevés lenne ezt kompenzálni. Uh-huh. Igen, abszolút egyetértek. Jolika üzenetével megyünk tovább, de jó, hogy írtál, kedves Jolika, olvasom is az üzenetet. Drágáim, nekem egy barátnőm tette fel ezt a kérdést. A nagymamám hitt a házi praktikákban és a jó táplálkozásban, mégis 90 évig élt. Akkor most a vitaminok vagy a szeretet tart életben? Ölellek titeket. Kedves Jolika, hát nem is tettél föl gyakorlatilag szinte kérdést, ha csak azt nem, hogy a vitaminok vagy a szeretet tart életben, de én azt gondolom, hogy a kettő együtt, és utóbbi a fontosabb. Zsolti? Hát valójában megadta a választ, tehát igyekezett jól is azért étkezni, stb. Tehát, hogy ez azért benne van a pakliban, és ha még emellé egy jó környezet társult, akkor abszolút együttműködött ez a dolog, és egymásra hatással volt. Ja. Nem mindegy, hogy hol él az ember, és milyen tápanyagokat vesz magához, ez tény is való. Tehát, hogy mondom, ez az ultrafeldolgozottság, ez eszméletlenül terjed egyébként, hogy ez probléma, tehát, hogy ez jelentheti az egyik nagy problémát, az elhízás hátterébe, a vércukor problémák hátterének az egyik okozója lehet. Teljesen megváltoztatja a bél mikroflóráját ez a dolog, és hát ugye az elmúlt éveknek az egyik legtöbbet kutatott területe például ez. És mondjuk én nem tudom, hogy vagy vele, Max, de én például még a nagymamáméknál is, meg a
a keresztanyáméknál is a telken sokszor kihúztuk a retket a földből, kicsit lepucoltuk, és lehet, hogy rosszadott a fogam alatt, de megettem. Vagy a paprikát leszettük a kertbe, és ráraktuk egyből a zsíros kenyérre, vagy a hagymát, az új hagymát szintén, a paradicsomot is, tehát eszembe nem jutott paradicsomot, azt simán úgy ettem, mint az almát. Leszettem a fáról az almát, és megettem. Ma nem jutok ilyenhez hozzá, most nincs is olyan telkünk, ahol ezek így meglennének. Per pillanat nincs, mert még 2 éve még volt olyan, amit így tudtunk saját magunknak, meg még paradicsomot azt így is szoktunk azért, ilyen futó paradicsomot termeszteni, de nem annyi mindenhez jutok hozzá ilyen körülmények, mint régebben. Hogy azokon egy csomó olyan mikróba van rajta, olyan baci van rajta, ami hát eléggé változatassá tudja tenni a bélnek a mikrobiomját. És ezek az agyon sterilizált cuccok, amiket viszont sokan eszünk, ezek nem. Ezekből nem fog be semmi olyan bejutni, ami jó lenne. Ezért, ja és hát ráadásul ugye egy csomó tartósítószert használnak hozzá, hogy az mit tudom én 1 hónap múlva, 2 hónap múlva is zalafelvágottnak nézzen ki, vagy valami más, csak most hirtelen ez eszembe, hogy képzeld el, hogy abba annyi tartósítószert bele kellett rakni, ami megőrzi ezt, és nem hagyja romolni, nem hagyja az enzimeket működni, nem hagyja a mikróbákat működni, és azt amikor elfogyasztod, abban még mindig ott lesznek ezek az anyagok, és ugyanúgy nem fogják hagyni működni a te emésztőenzimeidet, nem fogják hagyni úgy működni a te mikrobáidat, hiszen lesz még benn maradvány ebből, ami nem annyira jó számodra. Úgyhogy ezen érdemes elgondolkodni, és ezért is van az, hogy én is mindig azt mondom, hogy érdemes pótolni egyébként szinte napi szinten a mikrobákat, hogyha nem eszel ennyire nem steril zöldségeket. Vagy saláta például, nem tudom, például salátalevelet is. Szerintem éppen, hogy leöblítettük vízzel, vagy ilyesmi, aztán már ettük. Tehát, igen, nem? De na, ha már itt tartunk, akkor válaszolok közbe a feltett kérdésre. Amit te tettél föl nekem az előbb, így nem, hogy is mondjam, mellesleg. Szóval nem akarlak elkeseríteni, Zsolti, de az a helyzet, hogy nálunk kint a szőlőbe, kint a kertbe egy nagyon nagy hagyománya van, annak is például, hogy amikor a 40 éve minden évben, amikor leszedjük az epret, akkor ilyen kis picike eper, nem az, amit a boltban kapsz, tudod. Ez a nagyon-nagyon picike eper, rengeteg ideig tart leszedni. Térdelünk bizony-bizony a sárba, a fűbe, a mindenben, és utána egészen egyszerűen fogjuk, és egy kicsit sáros, nem baj, nagyjából letöröljük, és már esszük is, és ropog, ahogy te is mondtad, a fogunk alatt a föld, soha semmi bajunk nincs tőle. Érdekes, nem? Persze, igen. A másik egyébként egy nagyon jó program is, hogy például a borsó, én nagyon cukorborsó párti vagyok, amikor együtt pucoljuk a cukorborsót, és természetesen közben néha egyet szem, na jó, az én esetemben sok szem, az így bevándorol a számba, imádom. Ez is egy jó program. Igen. Na, menjünk tovább egy másik üzenettel. TT írja nekünk: sziasztok! Miért van az, hogy amikor vitaminokról van szó, sokszor nagyobb bizodalmam van egy ismerős ajánlásához, mint egy orvos véleményéhez? Kedves TT, erre én is tudok neked egyébként válaszolni. Nagyon egyszerű a dolog, sokkal szívesebben hiszünk egy olyan ismerősnek, akiben bízunk, akinél látjuk a saját tapasztalatait, mint adott esetben egy orvos esetében, egy orvos véleményéhez. Zsolti? Igen, ez nagyon fontos, azt hiszem az embereknek, hogy mondjuk aki saját maga megtapasztalta azt a dolgot, és jó volt számára, ugye, akkor ő szívesen beszél róla, hogy tényleg ettől most jobban lettem, és ez javult meg, az javult meg, akkor ugye az ott egy tény. Van egy olyan eset, amit láttam, vagy láthattam, hogy ténylegesen megjavult, amíg az orvos lehet, hogy bennül a székében beszél valamiről, és nem tudom annyira lecsekkolni, nem tudom igazándiból, hogy ez most azért teszi ezt, mert mit tudom én,
valamelyik cég miatt érdeke fűződik hozzá, hogy ezt ajánlja, vagy ténylegesen saját tapasztalatból, vagy a betegeinek a tapasztalata alapján beszél. Bár az igazat megvalva én találkoztam olyan dokival, aki föl tudott sorolni, tehát ő tudta így mondani, hogy figyelj, ilyen hasonló jellegű problémája volt ennek, meg ennek a páciensemnek, ezeket javasoltam neki, és akkor ennek ez lett az eredménye. Te sem veszíthetsz vele. Ugye ott azért akkor már látod, hogy egy olyan orvossal van dolgod, aki ő maga is hisz ezekben a dolgokban, és nem véletlen az ő ajánlása. Lehet, hogy ő magán is látod a személyén, hogy ő jó állapotban van, és tudja, hogy miről beszél, illetve hát ugye nem csak tájékoztató anyagot mond el, ami le van írva egy készítményről, hanem tényleg a sikeres eseteket sorolja föl. Tehát az egyik ilyen orvos ismerősöm például az egyik nagy sikerélménye az volt, hogy olyan anyukákon, párokon segített, akiknek nem sikerült a babavállalás. Már voltak mindenhol az ég adta világon, és összeállított nekik olyan vitamin csomagokat, étrendkiegészítő szállításokat rakott össze, hogy néhány hónapon belül már megfogantak az ifjú jövevények, és hogy a hónapról hónapra mindig így mondta, hogy mit tudom én, 56 új kisbaba, aztán mentünk így tovább így 54, aztán mit tudom én, 60, és akkor így ahogy találkoztunk, 90 valamennyi volt az utolsó, amire emlékszem, amit itt mondtad, hogy már 90 olyan babánál tartottak, olyan párnál, ahol baba született, ahol előtte semmit nem tudtak velük kezdeni, és nem sikerült a babavállalás. Hát ennyit a tapasztalatokról. Ebben az órában Nagy Zsolttal beszélgettünk a Vitakin Kft. Részéről. Várjuk továbbra is az üzeneteiteket. info@maxradio.hu ez az e-mail címünk, Viber, WhatsApp, SMS számunk +36 30 119 00 01, és természetesen a maxradio.hu a podcast menüpontban vissza tudjátok hallgatni az összes eddig felvett műsort, és mindegyik alá bátran írhatok, akár névtelenül is. Zsolti, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt lehettem. További szép napot mindenkinek. Neked is szép napot. Szia! Lemaradtál kedvenc műsorodról? Keresd a Max Radio archívumát weboldalunkon www.maxradio.hu.